szeretném köszönni, hogy megtiszteltetek bennünket és eljöttek. Hát ez egy érdekes nap lett a mai, gyönyörű idő, esőre látunk, hál' Istennek nem lett. Nagyon rövid leszek. Az 1987-es évre szaladnak egy picit vissza. Az én személyes tapasztalatomat mondom el majd pár mondatban. Február 16-án kerültem Nyírtelekre, aztán az iskolába jártunk ebédelni, minden délbe. Próbáltam ismerkedni Nyírtelekkel gyerekfejjel, aztán ugye Nyíregyházáról jártam ki. Láttam, hogy ez a férfi ez úgy tanítana. Úgy egyszer nem bettem, másodszor egyszer, végül leültünk, egyszer ebédeltünk. Aztán mondom, tanárelvtárs, leülhetek-e ide? Rám nézett, foglalja, de olyan szólós tekintettel, mai napig nem tudom elfelejteni. Aztán eltelt 2-3 nap, 4 nap, sétált kifele a Rákóczi utcán, ott a régi MG főiskola mellett. Fölvettem, de nem mertem a tanárelvtársat. Semmi, tanárbácsi, jó. Aztán a következő alkalom ebédnél mondja nekem, hogy én magának Józsi bácsi vagyok. Tudomásul vettem. Ennyi volt. Aztán alakult a kapcsolatunk, nagyon sokáig, addig megyünk, hogy itt szembe, a másik oldalt, ugye nagyon szépen összekapta akkor a fiatal gyerekeket, és táborokat szervezett, amiben nem csak a gyerekek vettek részt, hanem is szülők is, vagy mindenki nyílt el kell, mert kiárt a gyerekéhez, kiárt ez, kiárt az. És ugye kezdtük egész odáig, hogy a természet megismerés, a természet szeretete. Még akkor itt csónakázni tudtunk, és erre a tanyárra néha minden csoporttal át kellett jönni, itt volt a grundjáték. Irék igen szépen bólogatni, hogy részese volt mindig ennek a dolognak, és ez a fa volt az, amikor még egy csenevész fa volt 40 évvel ezelőtt, és az egyik gyerek a baltát többször is vele csapta, látszik a nyoma. Hát a Józsi bácsik akkor olyan bérzesek, én sose láttam, mindig is itt tartottunk tőle egy picit, de akkor nagyon-nagyon. Csend lett, lehetett az minden madárcsicsergést, hogy az a faj jön, azt tényleg ne várj. És innen jött az ötlet, ugye, mindestől 40 éve ismertem meg a Józsi bácsit, és ekkor gondoltuk azt, hogy a tiszteletére egy kopjafát tudunk kitemelni. Legyen az a kopjafa a jövőnek az irányadója, és ide bármelyik gyerek, fiatal emlékeznek, hogy megteheti. Iskolák jöhettek irénkre, bármikor szívesen látunk benneteket. És az elhelyezési tanulistát ide ez a szép nagy fűzt, amely bízom, mert nagyon sok évig él, és ez valamit rögtön megoldódott, hogy ezt a fát megmentettem, ugye akkor ő nem ilyen, akkor ez ki lett volna vágva, és ezért került ide ez a fa. Most Albert, darvak. Fenték alakban vonulnak a darvak, nem is tudom miért fájunk nekem ez az éles, tragikus éjszaka. Érzem talán ez lesz az éjszaka. Ha egyszer ősz lesz, és értem földenek a csillagok, amikor megvennél, csodatátosan, amikor meghalok, derivál változunk. És jönnek majd a többi darvak, körüllebegnek, szányra kapnak, és amíg lent elsirat az ének, a légtelenbe elkísérnek. Valaki akkor feltekint az égre, nem tudja miért, de könyvszakít szemébe. Fent épp alakba vonulnak a darvak. Köszönjük szépen, akkor engem megszeretjük szépen, hogy segít, kimondtam, mert ebből vágnak egy szalagot mindenkinek, aki itt van. Jó. Én ezt is a kezembe veszem majd, és akkor lesz, tudok feleszünk. Kedves Elnóra, mint lánya, és ugye a tábornak egyik részvevője, te voltál az a nő, akivel itt a tanár úr a gyerekeken kívül elvigyázott a legjobban, mert emlékszem arra, hogy a sátorban már egy fiúval bement 2 lány, akkor már rögtön a tekintetben mindig ott volt, hogy ugye ne is nem egy kis lánya. És így vicces már egy pár mondatot. Köszönöm Isten, hogyha szót kaptam is ez a nem mindenki napi esemény létrejött, akkor engedjék meg, hogy egy kicsit emlékezzek rá. Annál a tónál vagyunk, melyet István már emlegetett, nagyon sokunk számára nagyon sok élményt elevenít az, hogy éppen itt állunk. Egy embernek volt köszönhető az, hogy mi itt voltunk, és sok mindennel gazdagoltunk. Ki is volt ez az ember?
Mindenek előtt gyermek. Egy olyan 7 gyermekes családban, ahol a munka, az összetartás, a mindennapi élet része, követelménye és a túlélés záloga volt. Ragaszkodott testvéreihez és halála pillanatáig segítette szüleit, illetve édesanyját, aki sajnos el kellett, hogy temesse a fiát, és ez nyilván nagyon tragikus volt számára, hiszen anyának fiát temetni nem való. Testvér volt, jó testvér, a fiú és lány testvérekkel egyaránt, bár az élet eléggé szétszórta őket Magyarországon, de összetartottak, tartották a kapcsolatot egymással, segítették egymást, és sajnos közülük is sokan eltávoztak, már édesapám halála előtt is, és a mai napig a 7 testvérből már csak egy él. Aztán volt tanuló, sok-sok csínytelést követett el, sokat mesélt erről, hogy értelmezték ők a kémiai kísérleteket, mi minden történt az iskolában, tehát nem volt azért az eminens tanulók sorába sorolható, viszont korán felfedezték a paraszti származása ellenére, hogy nagyon jó feje van, és több lenne érdemes, mint amit az adott család, az adott korszakban elérhetett volna. Ezért papnak szánták. Azt gondolom, hogy mi, akik később ismertük, ezt már eléggé megmosolyogjuk, de akkoriban egy jófejű parasztgyereknek ez volt talán az egyetlen kiugrási lehetőség szellemi értelemben. Aztán férfivá érett, kedvelte, szerette a hölgyeket, udvarolt és bőséggel, elvégezte férfiként a katonai főiskolát, tehát először mint páncélos tisztelte az életét. Ugye szerette, hogyha ő veheti kézbe a dolgokat és ő irányíthat, azonban a hadseregnél elég hamar kiderült számára, hogy vannak néhányan fölötte, akik őt próbálják irányítani, és ezt elég kevéssé tudta elfogadni. Úgyhogy ott hagyta ezt a pályát, és miután tanárként is végzett, azért inkább az iskola felé vette az útját, ahol ugye kevesebb volt a főnök, és ő tudta jobban irányítani a dolgokat. Aztán a későbbiekben ugye férjként is szerepet vállalt az életben. Miután szerette a hölgyeket, nem csoda, hogy éppen egy fekete bogárszemű, nagyon szemrevaló és igen dolgos asszonykát választott feleségéül, aki nagyon sok hozban és nagyon sok jóban is kitartott mellette, és ugye 2 gyermeknek adtak életet, a húgomnak és nekem, és együtt neveltek minket becsületben, tehát innentől már apaként is élte az életét. Mindenek fölöttinek tartotta a családját és a gyermekeit, minden figyelmét, energiáját, szeretetét felénk irányította. Ez néha meglehetősen sok volt számunkra, hogy őszinte legyek, időnként elég túlzásnak éreztük. Tehát azt hiszem, hogy nem sok olyan gyerek volt a környéken, aki a nyári szünet végét boldogultan várta, hogy végre az iskolába mehessen, mert nekünk a nyári szünet első napjától az utolsóig végig kell dolgoznunk az egész szünetet, ami nyilván akkor borzasztóan terhes volt. Ugyanakkor így most már több mint 40 évesen elmondhatom, hogy az együtt töltött idő, ami később kiderült, hogy viszonylag rövidre szabadott, hogy együtt legyünk, ez megengedte nekünk, és ő mindent megtett azért, hogy megadja nekünk azt, amitől egy ember igazán boldog lehet, és otthon lehet a világban. Szeretetet, és 2 dolgozat. A húgom is és én is rendkívül szeretem dolgozni, és azt gondolom, hogy aki nem szeret dolgozni, az dolgoztan szenvedhet ebben a világban. És azt a lelki egyensúlyt is megkaptuk tőle, amit a szeretet adhat egy családnak, egy gyermeknek. Védett óvott minket, de sokszor elmondta, hogy a szeretet többféle lehet, amit adunk a környezetünknek, a családunknak, a gyerekeinknek. Lehet valaki után szeretni, és lehet okosan. Ő nagyon-nagyon megpróbált minket okosan szeretni, és ez az biztosan, amit én is szeretnék a gyerekeimnek továbbadni, okosan próbálom őket szeretni, ami egyáltalán nem könnyű feladat, és nem mindig a legjobb
bejön ez az út, tehát igenis szülőként ragaszkodni kell ehhez, és mindenképpen szeretném abból megtartani, amit ő nekünk példaként mutatott. Ugye volt tanár, nem csak a saját gyerekeit, hanem a mindenki gyerekét szerette, és ugyanezzel az okos szeretettel próbált szeretni minden gyereket, és én úgy hiszem, hogy nagyon megpróbált minden gyerekhez utat találni, és nagyon következetes lenni minden gyerekkel szemben. Tehát én, akiket ismertem a tanítványai közül, úgy éreztem, mint ahogy én magam is, borzasztóan szigorú, nagyon nehéz ember, nehéz mellette is vele élni, viszont olyan módon és olyan erővel tudja kifejezni a szeretetét és átadni azt, hogy ez felülírja azt a szigort és azt a fegyelmet, amit ő tartott. Tehát bennem is sokkal erősebb volt mindig is az iránta érzett szeretet, megbecsülés, tisztelet, mint esetleg a félelem, mert időnként azért én is szaladtam előle, hogy ne kapjak egy nagyobb levest. Tehát ugye tudjuk, hogy előbb hirtelen haragú ember volt, de annak is megvolt a maga oka. Tehát volt tanár, volt kollega, volt barát, kinek hogyan, volt alkotó és teremtő elme és vezéregyéniség mindemellett. Tehát azt is elmondhatjuk, hogy ő mindig tenni akart valamit, mindig kitalált valamit, de ezen túllépett, meg is tudta azt valósítani, vagy legalábbis ha nem is mindebben, de nagyon törekedett ezeknek a megvalósítására is. És hála Istennek mindig talált ehhez olyan embereket is, akik segítettek neki ebben, melléláttak, és az egész közösség javára jó dolgokat tudtak így létrehozni, alkotni, tehát megvalósítani. Ugye ezt is többször elmondta nekem, mint lányának, merjek álmodni, merjek nagyot álmodni. De ez még nem elég. Merjek és tudjak tenni érte. És mi a húgommal együtt ennek a szellemében élünk. Azt gondolom, hogy ezzel az útravalóval, ezzel a karisznyával elég jól elboldogulunk az életben. Nem könnyű az élet, sok-sok feladat és probléma van mindenkire kiszabva, de hogy ezeket hogyan oldja meg, hogyan áll ezekhez hozzá, hogyan fut neki ezeknek a problémáknak megoldására, ez egyáltalán nem mindegy, és ehhez mi nagyon-nagyon jó karisznyát kapunk. És azt gondolom, hogy talán nem csak mi. Amivé nem válhatott, ami nem lehetett, az a nagyapaság. Hát ezt már nem érhette meg. Én a magam részéről egy leányom és egy kisfiam született, 15 és 11 évesek. Én maximálisan törekszem arra, hogy tudjanak Sárosi nagyapáról. Itt is jártunk már ennél a tónál többször, fényképek kapcsán sokat mesélek nekik, mikor édesanyámnál, Ica nagyinál vagyunk, aki még mindig Nyíregyházán él a régi házban, akkor bemegyünk abba a műhelybe, abba a garázsba, ami az ők irodalma volt, amit együtt készítgettünk nyáron, együtt rendeztük be, minden praktikusan a helyén legyen. Ugye rendet csak úgy lehet tartani, ha az a rend praktikus. Ez a másik nagy gondolat, amilyen vezérel az életemben, csak az lehet rendben, amit minden praktikus, ezért a mai napig ott rend van. És ezt próbálom mesélni a gyerekeknek is, hogy valamennyire átéljék a nagyobbiknak a lényét. Amit még sokszor emlegetett, ez csak annak lehet szerencséje, aki tesz is érte. Tehát valamit lépnünk kell, valamit magunknak is tevékenyen tennünk kell ahhoz, hogy az életünkben szerencsénk legyen. Mert sokszor korábban úgy fogalmaztam, hogy nekem olyan szerencsém van az életben, tehát amikor igazán nagy szükség van rá, és nagy bajban vagyok, akkor érdekes módon mindig jönnek olyan lehetőségek, olyan utak, amik kisegítenek ebből engem. Most már 40 fölött nem teljesen a szerencsére szoktam ezt fogni, hanem itt is azt gondolom, hogy sokkal érthetőbbé váltak számomra az ő szavai. Köszönetet szeretnék azoknak mondani, akik értették őt, akik szerették őt, és akik a mai napig szeretettel őrzik az emlékét, jó emlékezetükben tartják édesanyjának.
külön köszönet Istvánnak, aki azt gondolom, hogy olyan kapcsolatba került ő vele, amit én még gimnazistaként nem annyira mérhettem fel, és nem annyira élhettem át. Ugye hosszú évekig, 20 évig nem találkoztunk egymással, és aztán úgy véletlenül összefújt minket az élet. Azt tudjuk, hogy véletlenek nem nagyon vannak. És azt gondolom, hogy igazából most tárult fel számomra, hogy mit is jelentett Istvánnak is a velünk való találkozás és tapasztalás. De egy kicsit úgy érzem, hogy az István édesapámhoz való ragaszkodása már testvéri szinten még emeli ezt a kapcsolatot. Hogy nagyon boldog vagyok, hogy ezt az élet így hozta, és mi sem nagyon bizonyíték erre, mint sem, hogy itt vagyunk, és ráadásul ezt a kopjatát István saját maga kezével faragta ki. És hát köszönet édesapámnak, aki szeretettel, gondoskodással vette körbe a világot, nem csak az embereket, hanem a természetet is. Része volt annak, ugye paraszti családban felnőve, ők okosan és jól próbáltak élni a természetben, és okosan és jól használni a természetet, és nem kihasználni. És ezt a tudást is próbálta nekünk átadni. Ennek része volt ugye ez a bizonyos táborozás is itt a Szikes-tó partján. Ezért engedjék meg, hogy zárásul én is elmondjak egy verset, egy Szabó Lőrinc verset, ami úgy gondolom, minthogyha ő lenne itt velünk. A címe Ima a gyermekekért. Ez az ima, ez én maximálisan azt gondolom, hogy nem csak a valóságos gyermekeire vonatkozik, hanem mindannyiunkra, akik közel álltak hozzá és szerették őt. Fák, csillagok, állatok és kövek, szeressétek a gyermekeimet. Ha messze voltak tőlem, az alatt eddig is rátok bíztam sorsukat. Én hozzám mindig csak jók voltatok. Szeressétek őket, ha meghalnak. Tél, tavasz, nyár, ősz, folyók, ligetek, szeressétek a gyermekeimet. Te homokos, köves, aszfaltos út, vezesd okosan a lányt és a fiút. Csókolt helyettem szél az arcukat, fű-kő, légypárna a fejük alatt. Kínáld őket gyümölccsel, almakat, tanítsd őket, csillagos éjszaka. Tanítsd, melenges te is, drága nap, csempészd zsebükbe titkos aranyat. S ti, mind, élő és halott anyagot, tanítsátok őket, felhők, sasok, vad villámok, jó hangyák, kis csigák, vigyázz reájuk, hatalmas világ. Az ember gonosz, benne nem bízom, de tűz, víz, ég, s föld, igaz rokonom. Igaz rokon, hozzátok fordulok, tűz, víz, ég és föld leszek, ha meghalok. Tűz, víz, ég és föld, és minden Istenet. Szeressétek, akiket szeretek. Köszönöm szépen mindenkinek. Nagyon rövidek leszünk is a kis étkezés előtt. Végül is ugye mi a kopjafának ugye semmit nem értettem hozzá ezelőtt 2 hónapnál. Nagyon sokat jelent az internet, www.kopjafa.hu. És szépen lemondja, hogy minek kell jelenteni. Ez a felső része, ugye mi, az, hogy tanult ember. Ugye meghalt, büszke magyar volt, egy özvegyasszonyt és 2 lánygyereket hagyott magadon. Itt ők ugye szétváltak kutyai, aztán kész nő lett, mindkettő, itt ugye férjet választott, majd lett egy kislánya, ez a frontja lesz, aztán egy kisfia, és ugye ők még élnek, és az ő karjaik a csúcsba, az égbe tört csúcsba van kialakítva. Ez a Szilágyi család, figyelmező a te családod, és ugye a testvéreiknek nem a oldalt, itt ugyanezeket adja le, csak itt 2 kislány, ugye az ő gyerekét megbeszéltük. És ezt a
képet, ugye Puszti Valikának köszönhetjük, aki ezt ide szépen beletette. Aztán ugye ezek a véggyűrűk, hogy hány évet is élt a Józsi bácsi köztünk, 10, 20, 30, 40, 50, ezek a rováccák ugye az éveket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hónapokat 1, 2, 3, 4, 5, 57 év és 5 hónapot élt. Hát emlékét őrizzük sokáig. Köszönöm szépen, hogy megjelentetek, és most már időnk, ha kihat is fogyasszunk, jó? És szeretettel várunk kedves igazgatóasszony, polgármester úr, képviselők, rendezvényéteken, megemlékezéseket, itt mindegy megtehetjük. Ez legyen a jövőnek. Az, amit mi még emlékszünk gyerekként elkezdett a Józsi bácsi, még vigyük tovább. Ezt a szeretet, amit belém táplált, azt mind neki köszönhetem. Ti még nagyon emlékeztek rám, meg ne is, amikor gyerekként ott mentünk, főztünk, csináltuk, tettük a dolgokat, és erre a tanyára jártunk, pálinkát, gömböly szilvát szedni. Ez a momentumunk minden nyárnak. Én még emlékszem arra a laborra, arra a csőre, és itt volt a legjobb szilva. És ezt tovább viszem. Szóval azt a szilvát, amit most iszunk, az ennek a tanyának a gyümölcse. Úgy köszönöm, hogy itt is összejöttetek, és ezt megtettük. Én azt gondolom, hogy település világtérre is egy jelentős nap lesz valamilyen szinten, és egyébként lehet tudni összeemlékezni, emléket állítva, aztán egyre inkább szükség van példaképekre. Ez a tábor történet, azt hiszem, hogy valamelyik ilyen kis üzetecskével le is lett írva. Kezdetének van egy történet. Az 80-as évek elejére jöttünk vissza, hogy tanácsát mondtam, és kicúrta gyermekként mondtam, és egy kis polszki, és a kis polszkival elindultunk valami irányába, megnéztük a táplányokat, és visszafele. Kis polszkinak elég kemények voltak ezek az utak akkor, de el tudjuk jönni egészen a tó másik. Akkor volt egy gyönyörű tisztás volt, kedvező évjának lehetett, és minket letelepettünk egy kis piknikból, és akkor megfogalmazott bennem, hogy mindenképpen kell venni kereskőt, és ilyenkel felmentünk a hegyeket, ez a járkálás időszak volt, kerestünk egy tábort. Bejártuk a szemplén, minden települését, pont ebben az időszakban. Ott a nagy természetben megfogadtam a gondot, ilyen megyünk olyan messzire, mint itt is van egy ilyen csoda, amikor rengeteg izogatál, gyönyörű természet, a víz hullámzott a partról, tehát egy gyönyörű hely volt, erdő, bementem a hivatalba, megnéztem, hogy mi az a tulajdon, legyen állami, melyen nem akarok kezdeni. Akkor ugye nagyon sok elsőkével iskolában, mit szólnál hozzá, hogy egy valami ilyen jó, meg kéne beszélni azt, hogy a kultúrával, meg a látokkal, a tanárokkal, és akkor egy jóskodott szólnál hozzá, hogy csinálunk valamit. Hát maga a történet az valamit utána kerítést építettünk, utána készítést szerettem, hogy rész következett, utána szétszedtük, mert dombolták, tehát volt ezzel azért elég sok. Hát egyik a tábor történetről, és Jóska bácsi ebben
szerepe volt ebben az egészben, hogy elég közel állt a gondolkodásnak, mint kertészként, ő a természetben mindenféle szerketével megállva, elég gyorsan tudtunk szót érteni. Már akkor ott a Laba iskola mögött működött egy ilyen kis bemutató, akkor már valami hasonló kis tavacskák, meg mindenféle, még idézve mi volt az, milyen növények, nehezen tudja az ember ilyen korban hova kell, de mindig volt valami csodalma bemutató kertben. Elég sokat jártak ki a táborba, különösen az első kezdeti időszakban, és hát itt vannak olyan táborlatok is, azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó ötlet volt, hogy nagyon sajnálatos, hogy ez egy idő után azt jártak. Ez a dolog, én azt gondolom, hogy ezt akár úgy nyilván már azért teljesen más környezetek között Istának itt nem az irodalmában, ez a tábor valami mint Jóska bácsival itt nagyon sokat találkoztunk. Nem volt konfliktusmentesen. És nagyon szeretett dolgozni. Aki dolgozik, az néha konfliktusba is kerül. A dolgozó embereknek az agya mindig egy kicsit előrébb jár, de ő azért igyekezett megkeresni a lehetőséget. Az emlékeinkben is ilyen csodálatosan megmaradtak, de szerintem akkor is volt. És hát én azt gondolom, hogy vigyünk arra az emberre, akire emlékezünk, és én azt gondolom, hogy az iskolában is bátran lehet. Kedves vendégek, üljünk asztalra!